19. század utolsó harmadában és a századfordulón a világ központjának számító Európában a diplomáciai kapcsolatok átrendeződtek, ami két alapvető körülménynek köszönhető. Az egyik körülmény az ipari forradalom második szakasza, ami Európa minden országában éreztette a hatását, és azt eredményezte, hogy önmagához képest minden állam óriásit fejlődött. A másik körülmény az 1871-ben létrejött német császárság, ami Otto von Bismarck kancellár vezetésével, majd az ambiciózus uralkodó II. Vilmos császár irányításával döntően befolyásolta a kontinens nemzetközi viszonyait. Az 1880-as évek végéig Európa nagyhatalmi kapcsolatai Bismarck kancellár elképzelései szerint alakultak, ami az 1870-ben legyőzött, és ezért a revansvágyától vezérelt Franciaország külpolitikai elszigetelését és a vele szemben létrehozott szövetségeket jelentette. Ezek közül a legtartósabbnak a német császárság és az osztrák-magyar monarchia között 1879-ben létrehozott kettős szövetség bizonyult, amihez néhány évvel később Olaszország és Románia is csatlakozott. Bismarck külpolitikai célja végig az volt, hogy a fiatal Németország európai stabilitását biztosítsa, ezért kevés érdeklődést mutatott a gyarmati politika fokozására. Sőt, azt a német érdekekre nézve kifejezetten kockázatosnak vélte. 1888-ban azonban új német császár lépett a trónra a 29 éves tetrekész II. Vilmos személyében, akinek hiúságát a hatalmas gazdasági eredményeket produkáló német birodalom különböző érdekcsoportjai ki tudták használni. A fejlődő német ipar külföldi piacokat igényelt, a világ leghatékonyabb szárazföldi hadserege és második legerősebb flottája pedig bizonyítási lehetőséget akart. Az idős Bismarck kancellár 1890-ben benyújtott lemondása után nem sokat váratott magára az erőtől duzzadó Németország világhódító céljainak nyílt megfogalmazása. A Bismarck nélküli új német irányvonal először az orosz-német kapcsolatok elhidegülésében éreztette hatását. 1887-ben még viszontbiztosítási szerződést kötött a két ország, ami egy harmadik fél támadása esetére a semlegesség kinyilvánítását jelentette. Ezzel mindkét ország egy kétfrontos háborút akart elkerülni, Oroszország esetében az osztrák-magyar monarchia, Németország esetében Franciaország lehetséges támadásával számoltak. 1890-ben viszont Berlinben úgy ítélték meg, hogy Oroszország úgysem talál szövetségest Európában, ezért nem újították meg ezt a szerződést. Ez a lépés indította el az elszigetelődéstől tartó cári Oroszország és a két évtizede már elszigeteltségben lévő francia köztársaság közeledését, amit a politikai rendszerek különbözősége miatt a német diplomácia elképzelhetetlennek tartott. A kapcsolatuk pénzügyi-gazdasági együttműködésekkel indult, amely során a francia tőke az orosz modernizáció legfontosabb hajtóereje lett, sőt az orosz hadsereget már francia gyalogsági fegyverekkel szerelték fel. Ezt a kapcsolatot 1894-ben a francia-orosz egyezmény tette teljessé, ami kölcsönös katonai támogatást ígért arra az esetre, ha a szerződő feleket Németország, Olaszország vagy az osztrák-magyar monarchia megtámadná. A századforduló éveiben még mindig Anglia rendelkezett a világ legnagyobb kereskedelmi és hadiflottájával, ami a hatalmas, majdnem 40 millió négyzetkilométeres gyarmatbirodalmának összetartásához elengedhetetlen volt. Bár fokozatosan csökkent a részesedése a világ össztermeléséből, és az új iparágakban is elvesztette vezető szerepét, még mindig nagy hatalomnak számított. Ugyanakkor a feltörekvő országok, például az Egyesült Államok, Németország és Japán ekkor már sokkal dinamikusabban fejlődtek. Ennek ellenére a hagyományos angol külpolitikai irányvonal nem változott, ami az európai viszonyokban az egyensúly fenntartását, világviszonylatban viszont a gyarmati terjeszkedést jelentette. A terjeszkedés viszont elkerülhetetlenül konfliktusokkal járt, főleg Afrikában, aminek felfedezetlen területeiért a század végén kezdődött meg a versenyfutás a nagyhatalmak között. Anglia legfőbb riválisának itt Franciaország számított, ami egy vízszintes tengely mentén a szenegáli Dakartól a Vörös-tenger partján fekvő Djiboutig terjeszkedett. Az angolok pedig arra törekedtek, hogy észak-déli irányban kössék össze a gyarmataik területét a Nílus deltája és a Fokföld között. A két képzeletbeni vonal Szudán területén metszette egymást, ahol a bevonuló brit és francia expedíciós erők Fasodánál 1898-ban összetalálkoztak. Itt a hosszú hetekig tartó feszült várakozás kis híján háborúba torkolott, de végül mindkét fél belátta, hogy egy háborúval valójában csak a gyarmatok újrafelosztását követelő Németország és a többi feltörekvő hatalom járna jól, ezért a békés rendezés mellett döntöttek. Ezt az első megállapodást bővítették ki 1904-ben, amivel létrejött Anglia és Franciaország között az Entente Cordiale,
ami olyan kétoldalú egyezményeket jelentett, amikben a két állam rendezte a gyarmatosítás során felmerült ellentéteit, és megállapodott a későbbi konfliktusok békés rendezéséről is. Ekkor mondták ki, hogy Egyiptom brit és Marokkó francia érdekeltség, amit kölcsönösen elismertek. Ez az egyezmény már egyértelműen Németország gyarmati törekvései ellen irányult. A német császári haditengerészet második Vilmos erőt demonstráló szándékának megfelelően két flottaépítési törvény nyomán és a felülmúlhatatlannak tűnő német ipar teljesítményére támaszkodva a világ második legmodernebb hadiflottáját állította fel. Ez már elég erős volt ahhoz, hogy a britek féltve őrzött tengeri hegemóniáját veszélyeztesse. A brit-francia gyarmati konfliktusok békés megoldása azért tűnt észszerűnek, mert a kontinentális Európa legerősebb szárazföldi és második legerősebb tengeri hatalma, Németország egyre agresszívebbé vált. A német külpolitika számára nem kívánatos volt az angol-francia közeledés, ezért igyekeztek annak megzavarására, amire ürügyet a francia érdekszférának számító Marokkó ügye szolgáltatott. Második Vilmos császár 1905-ben személyes látogatást tett Marokkóba, ahol kijelentette, hogy a terület szultánjával független uralkodóként tárgyal. A német császár ezzel nyíltan semmibe vette a francia terjeszkedési politikát, ami a két országot egy csapásra a háború szélére sodorta. A nagyhatalmak közös erőfeszítéssel egy nemzetközi konferencia összehívásával oldották fel a feszültséget, ahol elismerték ugyan az észak-afrikai ország függetlenségét, de az osztrák-magyar monarchia kivételével valamennyi ország Németország ellen foglalt állást. Az angol-francia szövetség kiállta az erőpróbát, amihez ráadásul francia közvetítéssel Oroszország is fokozatosan közeledett. A cári Oroszország esetében a francia ösztönzésen kívül a közeledést nem kívánatos kül- és belpolitikai körülmények is fokozták. Második Miklós orosz cár és a katonai körök figyelme a század elején Európa helyett a távol-kelet felé irányult, ahol Japánnal találta magát szemben. A rosszul felmért helyzetből megvívott orosz-japán háború azonban orosz részről csak súlyos katonai kudarcok sorozatából állt. Megsemmisült a távol-keleti és a félvilágon áthajózó balti flotta, és Mukden mellett a szárazföldi erők is döntő vereséget szenvedtek. A háborús vereség, a megalázó békefeltételek, amelyekben Japán megszerezte a stratégiai fontosságú Dél-Szahalint és Mandzsúria, valamint Korea a japán érdekszféra része lett, Oroszországban általános elégedetlenséget váltott ki. Ez az egyébként is rossz gazdasági helyzettel együtt az 1905-ös orosz forradalom kirobbanásához vezetett. Az orosz birodalom megremegett, és az összeroppanás csak egy mérsékelt reformokat tartalmazó alkotmány bevezetésével és a parlament összehívásának ígéretével sikerült megakadályozni. A távol-keleti kudarc és a forradalom után Oroszország a konfliktusok elkerülésére törekedett Angliával, ami a nagy játszmának nevezett 19. századi brit-orosz közép-ázsiai vetélkedés lezárását eredményezte. 1907-ben Szentpéterváron aláírták az úgynevezett Perzsia megállapodást, amelyben az északi területeket orosz, a déli területeket angol fennhatóság alá helyezték, a kettő között pedig egy semleges zónát hoztak létre. 1907-re a francia, angol, orosz gyarmati egyezményekkel kialakult az Antant, ami a német, osztrák-magyar központtal szemben egy második szövetségi rendszer létrejöttét és egy új helyzetet teremtett. Az első világháború előtti Európában az ellentétek sok formában jelentek meg, jelen voltak a dinasztikus hatalmi törekvésekben, a határaikat szűknek érző fejlődő államok gazdasági igényeiben és a nemzetek kialakulásának folyamatában is, ami Kelet- és Dél-Európában még egyáltalán nem zárult le. Az első, már szövetségi rendszereket érintő konfliktus a Balkánon Bosznia ügyében bontakozott ki. Az 1878-as berlini kongresszuson elfogadott nemzetközi határozat értelmében ez a terület az osztrák-magyar monarchia katonai ellenőrzése alá került. Az orosz katonai kudarcok után és a német támogatásban bízva Bécs arra készült, hogy a Boszniával kapcsolatban fennálló átmeneti állapotot véglegesíti. Ezért megegyezés született Oroszországgal a Balkán felosztásáról, amelyben a monarchia Boszniáért cserébe a jövőre nézve elismerte a Fekete-tengeri szorosok orosz fennhatóság alá kerülését. A monarchia a megegyezés alapján gyorsan cselekedett, és 1908-ban Ferenc József, osztrák császár és magyar király kinyilvánította Bosznia beolvasztását az osztrák-magyar monarchiába. Oroszország terve viszont előkészítetlen volt, és a nagyhatalmak egyértelmű ellenállása miatt bukásra volt ítélve. A korábbi tárgyalások és az eredmények tükrében ez egyértelmű orosz diplomáciai kudarc volt, ami az osztrák-orosz viszony végleges megromlását eredményezte.
Ugyanakkor az 1908-as boszniai annexió a monarchia számára is csak felszínes győzelem volt, mert az orosz viszony megromlása miatt a diplomáciai lehetőségek ismét beszűkültek, és a területet jellemző horvát és szerb nacionalista törekvések tovább súlyosbították a monarchia nemzetiségei közötti ellentéteket. Az annexiós válságban viszont Németország határozott álláspontot képviselt, amelynek egyik oka az volt, hogy Oroszország számára nyilvánvalóvá tegye, hogy az Antant szövetségeseire nem számíthat, amikor nagy szüksége van rá. Németország szándéka, hogy az angol-francia-orosz kapcsolatokat megbontsa, folyamatos volt, amire alkalmat egy újabb marokkói válság szolgáltatott. 1911-ben felkelés tört ki a szultán ellen, ami a gazdasági érdekeltsége miatt kiváltotta Franciaország aggodalmát, és ezért francia csapatok vonultak be a marokkói fővárosba. A német diplomácia viszont igyekezett az egészet megrendezett eseménynek feltüntetni, ami csak ürügyet ad arra, hogy Franciaország kiterjeszthesse hatalmát Észak-Afrikában. Ezt a provokációt azzal is fokozták, hogy a kereskedelmi és stratégiai érdekeik védelmében a Panther nevű német hadihajót Agadir kikötőjébe küldték. Berlin újfent abban reménykedett, hogy az újabb marokkói krízis megosztja majd az Antant hatalmakat, de ismét csalódnia kellett, mert az angolok a háborút elfogadhatóbb alternatívának tartották, mint egy kizsarolt egyezményt. Németország visszakozott, és a marokkói francia protektorátus elismeréséért cserébe beérte azzal, hogy Afrikában gyarmati területekhez jutott. Ismét bebizonyosodott, hogy az agresszív politika a német szándékokkal ellentétesen inkább együttműködésre sarkalja az Antant hatalmakat, mint sem egymás ellen fordítsa őket. 1878-as berlini konferencia döntései a Balkán-félszigeten új határokat jelöltek ki. Sok évszázados török uralom után a szerb, bolgár, görög és montenegrói államok felszabadultak. Ezeknek az államoknak a közös célja az volt, hogy teljesen kiszorítsák az Oszmán Birodalmat Európából, ennek megvalósulásával együtt azonban egymás rovására fogalmazták meg a területi igényeiket. Mivel a balkáni nemzetállamok a folyamatos szári támogatás és a pánszlávizmus eszméje miatt legfőbb szövetségesüknek az Orosz Birodalmat tekintették, a törekvéseik a nagyhatalmak figyelmét is magukra vonták. Németország és az osztrák-magyar monarchia kezdettől fogva hevesen ellenezték a háborút, mivel attól tartottak, hogy a balkáni nemzetállamok terjeszkedése az orosz befolyás növekedését eredményezi majd, és később veszélyes lehetőséget teremt a pánszláv törekvések megvalósítására, elsősorban a monarchia kárára. 1912-ben a balkáni államok végül szövetségre léptek egymással, és összehangolt támadást indítottak az Oszmán Birodalom ellen, ami a belső problémái miatt nem tudott érdemben ellenállni. A válságos helyzet megoldására a nagyhatalmak Londonba békekonferenciát szerveztek, ahol megállapodtak az új balkáni határokról, és létrehoztak egy új országot is, Albániát. A kompromisszumosnak szánt megállapodásban azonban az eredeti területi igények egyike sem teljesült, ezért a Londonban megkötött béke mindössze 2 hónapig tartott. 1913 nyarán újabb háború tört ki, melyet már az egykori szövetségesek vívtak egymás ellen. Másfél hónapos küzdelem után az osztrák-magyar monarchia és Oroszország felügyelete mellett írták alá az új békeegyezményt, amiben ismét megpróbáltak igazságot tenni a balkáni népek között. Ám az összecsapást kirobbantó ellentéteket ezúttal sem sikerült megszüntetni. Az ebben az időszakban megjelenő karikatúrák a feszült helyzetet szimbolizálva a Balkánt lőporos hordóként ábrázolták, ami később drámai megerősítést kapott, hiszen az az esemény, ami az első világháború kirobbantásához vezetett, a félsziget egyik legveszélyesebb részén, a boszniai Szarajevóban következett be. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!